Sziasztok! Ma folytatom a Total War Roma 2 Hannibal at the Gates kártágói kívásos végigjátszásomat, és itt maradt abban ugyebár, hogy hát megtámadták Gadeszt a turdetánok két sereggel is, szóval harcra. Hát ez egy egész érdekes csata lesz, mivel vannak ezek az ibér kartforgatók, akik rohadt OP-k. Á, oké, ott az ellenség. Á, lovasság oda. És kíváncsi vagyok, hogy hol jönnek. Ó, bakker, ott is jönnek. Oké, akkor ti maradjatok itt. Meg kell várjam, még mindannyian bemennek a városba. Hűha! Az a lényeg, hogy egyszerre kell letámadjuk őket. Vagyis hát ez lenne a lényeg. Itt vonuljatok vissza. Hújjúj, elég sokan vannak ezek. Ezeket le lehet támadni.
Oké. Csak tudnám, miért vagytok ilyen sokan. Gyerünk, zúzzátok le őket! Ezek a noble fighterek kemények. Támadás. Viszonylag egész szépen kezdjük őket lenyomni. Wow. Na ja, a noble fighterekkel nem bírnak el a hopliták. Ezek a noble fighterek kikészítik a katonáinkat. Nem szeretnek a noble fighterek ellen harcolni. Vagyis nem, hogy nem szeretnek, nem tudnak a noble fighterek ellen harcolni a katonáink. Túl erősek.
Rohadt kemények a Noble Fighterek. Húha! Azt hiszem ennyi volt. Ja! Ennyi volt. Wow, srácok, meglepő módon ez egész jól sikerült. Wow! Na de ezek a Noble Fighterek, basszus, úristen, de erősek. Rohadt erősek a Noble Fighterek. Közelharcban a Noble Fightert azt hiszem nincs egység, ami leüti. Kivéve talán az Oathsworn-ok, mármint ilyen más barbár elit egységek, ugyebár Oathsworn-ok, vagy a Heroic Nobles, vagy a Gétáknál vannak ezek a Noble Swordok. Talán ezek legyőzik, de a Noble Fighter az... rohadt erős. Ó, az egyik seregnek teljes megsemmisülés. Az szép. Ha innen túlélte 25 ember. Ó, elvesztettem egy csapat Karthago joplitát. Akker. Ezek megöltek 195 embert. Köztük, vagyis azokból mind pikások, Karthago joplaták és líbiai gyalogosok voltak. Ez a csapat Noble Fighter. Ez igen. Az szép volt. Ó, jól látom, hogy... jól látom, hogy rajtuk tudunk ütni. Sirály. Azt hiszem, hogy kéne pár egység nekünk még. Ó, jaj. Plusz itt még lázadás is akar lenni. Na jó. 28 dénár a Sabayan Arch IAS fenntartása. Wow. Hát akkor megmarad. Nem hiszem, hogy beérjenek Hipporegiusba egy kör alatt, szóval... Recruiting ships. Ó, drágák ezek a líbiai gyalogosok. Vegyünk fel némi nagyon olcsó zsoldost. Jó. És támadjuk meg ezeket itt. Nem a legjobb arány, de
meg lehet nyerni. A lényeg az, hogy most ugyebár rajtaütés van, de használjuk ki a ballisztákat, így rakjuk az egységeinket pont olyan messze tőlük, hogy a balliszták tudjanak rájuk lőni. Így ugyebár kicsit van idejük úgymond rendezni a soraikat, de a ballisztákkal nagy veszteséget lehet okozni. Két balliszta egyből lövi a hadvezérét. A hadvezér el is futott. What? Losing? What the fuck? Azt mondja, hogy veszítjük az esélyeinket. Mármint vesztésre állunk, ez hülye. Hogy állnánk már mi vesztésre? Akkor az egész sereg menekül. Na azért. Az előbb értitek azt mondja, hogy mondja, vagy azt mondta, hogy vesztésre állunk. Mi a fene? Hogy a fenébe állnánk vesztésre? Ó, a rohadt elefántok megfutottak. Hogy állnánk már vesztésre, mikor az egész sereg megfutott? És már kezdett megfutni. Elég szépen szétkaptuk ezeket amúgy. Rohadt jók ezek a balliszták. De ugyebár a lüzotániai kartforgató nőket elvesztettük, de hát amúgy is leszereljük őket, szóval mindegy. Nagy valószínűséggel megtámadja Ebolát.
András egy egyből megtámadják Ebúrát, vagyis a kör végén. Ám bár... van egy ötletem. Nem elefántos a csávó. De te igen. Vegyünk fel egy Nobo Fightert nekik. Nem hiszem, hogy ezek beérjenek egy kör alatt. Kizár dolog, mert ennyit nem tudnak lépni a transportok tengeren. Itt is lázadás lesz, két kör után. Hogy minden jobb legyen. Jó, te küld rám az ügynököt. Az ügynököt át kéne téríteni. Ah, ott egy sereg. Az égen? Minusz 16. Wow. Ugyan már. Hát itt is üslázadás lesz. A fenébe. Itt is lázadás lesz. Wow. Így már nem. De itt igen. Így is, úgy is. Jesus, 83 dénára fenntartása a Nobo Fighternek. Adjatok még akkor, atya úristen srácok. 83 dénár a Nobo Fighter fenntartása. Szivatsz engem. El kéne venni Kartubát. Zsoldosok fenntartása nagyon olcsó. Felveszek egy ilyet, várjunk. Azt írja, hogy 86 dénár, és ugyanannyi is marad? 82, wow. Az jó. Hát, hogyha itt már ésű és lázadás lesz, akkor ezt levesszük, és ezt berakjuk ide, plusz adó. Hmm.
Ezek a köcsögök itt fosztogatnak. Azt élvezem a legjobban, hogy kimegy a gép mindig így a területnek a végére, azt elkezd fosztogatni, mintha lenne itt valami, amit el tudna úgymond rabolni. Lol. Az fosztogat a nagy semmin. De ugyebár ugyanúgy elviszi a közrendet. Ugyan már. Lökött rómaiak. Ők is ugyanúgy elsüllyednek a tengeren. Pont, mint mások. Ah, most hát, most helyre kéne állítani valahogy a közrendet. Jönnek a kelti bérek. Hát ti meg kik vagytok? Ó, oretánok. Itt voltak az oretánok, nem is láttuk őket. Te most szivatsz engem, hogy pont itt jelentek meg a lázadók. Bakker. Hát ez szép. Wow, nagyon lecsökkentik a fenntartást. Ez tetszik. Ne a fenébe. Tegyük át a plusz adózást. Ezzel a sereggel mi lesz? Ezt hogy intézzük el? Bakker, még csak most vettem észre, hogy a Noble Fighternek 83 dénár a fenntartása. Ó, oh, jól láttam, amit látok. Ezeken rajta tudnák ütni, de akkor elveszíteném Ebórát. Vagy nem. Nem baj, ezeket elintézzük. Noble Fighter 83 dénár fenntartáson van. Nem, esküszöm, nem jön, hogy elhiggyem. Egy egész sereget fent tudok. Olcsóbb fenntartáson van a zsoldos Noble Fighter, mint a Kártágói Hoplita. Vagyis hát... Mondjuk a Kártágói Hoplitát nem néztem meg megint, de... Hogy olcsó, az biztos. Vagyis hát az is olcsó. A lényeg, hogy nagyon olcsók a fenntartása. Nagyon olcsó fenntartáson vannak az egységeink.
a zsoldosok is. Ám bár, ha jól vettem észre, csak Hannibalnak van ilyen olcsó fenntartása, de az is nagyon jó. Hannibalnak, ha lehívok még vagy 4 csapat Noble Fightert a seregbe, ki a bánat győzi le őket. A francba. Oké, ez teljes megsemmisülés. Ezt senki nem élte túl, ahogy látom. Vajon utolérjük őket? Nope. Ah, persze. Pedig jó lett volna. ...27%-kal lecsökkente a sereg fenntartását. Na ja, a Noble Fighter 9 dénárral kerül többe, mint a Karthágói Hoplita. Hát, hogy őszinte legyünk, az nem sok. 9 dénár különbség egy Noble Fighter és egy ezé fenntartása között, egy Karthágói Hoplita fenntartása között, az nagyon kevés. Az nagyon-nagyon kevés. Hát, nagyon kéne még legalább 2 csapat Noble Fighter a seregbe. Hát, titeket sérünk utol. Itt pedig megint lázadás lesz 2 kör után. Oh, hello. Nagy valószínűséggel megtámadják Hadrumentumot. Oké, jönnek. Jönnek a Cessetánok is. Oké, jó sokan megindultak. Va! Kiütötték Hannibal Barkát. Te szivatsz engem? Szóval azt akarod ne... Ugyan már? Hogy lehet az? Hogy lehet az? Kiütötték. Nincs több Noble Fighter.
Emiatt plusz 2% adót kapunk. Oké. Okay. Ó, pont annyi pénzünk volt. Az szép. Olisippót, ha meg is támadják, a védősereg jó. Erős. Na, kiket győzünk le először? Ezeket, vagy ezeket? Ó, bakker. Jó lenne megépíteni, de nem most. Ezt berakjuk csak azért, hogy ne slumó legyen. Ezeket is le kell verni. A legrosszabb az, hogy a közrendet. Ezt nem bírjuk kiegyensúlyozni. Na jó, mindegy. Sírálj! Hol az ellenség? Mi a... Hát mit csinálnak azok ott? Jaj, emiatt nem látjuk őket. Kis dom miatt. Dehogy nem, megvannak. Hol a hadvezére? Lőjétek szét a hadvezérét. Az igen, hadvezéréből sem maradt mások. Jó, ezeket lemészárolják. Bár nem baj, mert veszünk fel helyettük Noble Fightert. Hát ez ennyi volt. Az egyik csapatot kicsit elintézték, az egyik hoplit egységet, a veterán pajzsosok, ha minden igaz. Azok erősek. Noble fighterek azok jók voltak.
Oh, hello! Ott van egy nagyobb csapat. Á, nem hiszem, hogy utolérjék őket időben. Vagyis de. Oké. Tökéletes. Hú, hát az egyik kártágói hoplite egység az nagy veszteséget szenvedett el. De a Nobo fightereink jók voltak. Szép, teljes megsemmisülés. Megnőtt a csapatok fenntartása, mivel nem Hannibal vezeti őket. Jó van, mindegy. Ezt egybe rakjuk és fel fogunk venni majd egy Nobo fightert. És nagy valószínűséggel megtámadja a várost. Ha ez a köcsög nem fosztogatna, akkor csak mínusz 4-es közrend lenne. Elég nehéz dolgunk van. Ha ez megépül, minden provincia kap egy fenét. Plusz 2 közrendet, nem? Ja, plusz 2 közrendet kap, ha minden igaz. Várjunk. 2 szinten 2 közrend. 3 szinten 2 közrendet ad, nem egyet pluszba. És 4-es szinten plusz még 2 közrend. Tökéletes. Akkor minden provincia kap 2 plusz közrendet, ha ez megépül. Az jó. Az nagyon jó. Nagyon jó. Mi nem építették át a főépületet. Lol. Na jó, most ugyebár ezeket kéne legyőzni. Ezeket itt. És utána ezeket, ezt a köcsögöt valahogy el kell kapni. Meg ez. Meg ezeket is. Ah, pont itt lettek a lázdok. Hú, várjunk. Ha kört váltunk, akkor ide le tudok hívni egy új építési helyet, és akkor tudok építeni egy ilyen amfit, vagyis még egy ilyen épületet, ami ilyen borkereskedési dolog lesz, és hát megnöveli a bevételünket. Ezeket le tudjuk győzni, gyengék. Az én katonáim sokkal, de sokkal tapasztaltabbak. Plusz többen is vagyunk, ugyebár. Ezeket egy-kettőre lezúzzuk, az kész. Kicsit újra töltődik a csapat, és megyünk, és talán új Kártágót kéne elfoglaljam, vagyis visszafoglaljam, akarom mondani. De utálom én ezeket a ibérkart forgatókat. Melee!
is under attack. Ti mi az eget csináltok, hogy ilyen gyorsan meghalnak? Egy-egy csapatot egyszerűen mészárolnak. Bírom, hogy a gép a hadvezérét nem küldi harcba. Ami egy szempontból jó. Mert ugyebár a noble horse-ok erősek. Bakker. Ezeket lemészárolták. Meglepő módon egész szép veszteséget okoznak. Annyi az egész, hogy erősek amúgy ezek az ibérkartforgatók. Kicsit OP-k. Kicsit talán OP-k is ezek a mizék ibérkartforgatók, mivel előcsatározósak is, és közelharcban is erősek. Eléggé jól harcolnak közelharcban is. És ugyebár olcsó egység. Egyáltalán nem drága egység. Hát, ez nagyjából ennyi volt. Az egyik hoplit egységet csúnyán elverték. Hadvezérét megölitek? Szép volt. Ja, ahogy elnézem, teljes megsemmisülés. Szép. Ezt tegyük egybe, és majd felveszünk pár skutárit például. Meg kéne... Most kéne még egy seregem legyen, hogy az egyikkel menjek új Kártágó ellen, a másikkal Libócia ellen, vagy Libiszósz ellen. Kevés katonánk van. Ez a sereg nagyon kéne Ibériába. Ja. Nagyon-nagyon kéne. Nagyon kéne, hogy Ibériában legyen. Na jó, körváltás. Ja, fosztogatnak, az nem baj, mert elintézzük őket. Emporion is jön. És a galáciaiak is.
Ebórában megint szabotálás. Itt lázadás lesz. Ja igen, itt megépült ez. Van egy ötletem, megépítem itt is, és plusz még két közrendet kap minden provincia. Az egész jó. Hűha, egész jó arányt kaptak. Nem baj. Ezek itt tuti megtámadnak, és itt is van egy transportos sereg. Az ott egy flotta. Nincs elég pénzünk. Hárjunk, ha ideállunk, következő körben beérünk. Azt mutatja, hogy igen. Mennyi idő még Hannibal visszatér? Még három kör. Wow. Ahogy a fenébe tudták kiütni, basszus, hihetetlen. Politikai, nem tudom mi volt. Ezeket el kell intézni, utána itt lázadás lesz, reméljük Olisipónál jelenik meg. Jönnek a rómaiak. Ezt majd el kell foglalni. Na, de zárom a videót. Köszönöm a megtekintést, hamarosan folytatásra kerül. Sziasztok!